Tehát aki nem bűnösre szavaz, emelje fel a kezét. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ki szavaz arra, hogy bűnös? Kezeket fel. 1, 2, 3. Tehát 9-en szavaznak a felmentés mellett. Esküszöm, én nem értem magukat. Minden áron, mindenképpen menteni próbálják, pedig nem fog sikerülni. Láthatták azt a fiút, akárcsak én. Nem hiszem, hogy bevették azt a Link mesét a késről, hogy kiukadt a zsebemnek, hogy kipotyogott, meg hogy moziban volt. Ez a fajta mind hazug, a leheletük se igaz. Maguk is épp olyan jól tudják, mint én. Ezeknek fogalmuk sincs, mi a becsület. És tudják, mit mondok? Ezeknek az se nagy ügy, hogy eltegyenek valakit láb alól. Bizony, uraim. Berúgnak, mint a disznó, mert állandóan isznak, mindegyik iszik. Hát maga csak tudja, és bum, ott van egy kiterítve. De nem is tehetnek róla. Ilyenek, ilyen a természetük, ilyennek születtek, söpredék. Hová megy? Ezeknél nem számít egy ember élet úgy, mint nálunk. Nézzék csak, ezek állandóan isznak, verekszenek, meg szeretkeznek. Ha egy ember meghal, hát meghal, ők ugyan nem bánják. Persze akadnak köztük rendes viszkok is, ezt én soha, egy percig se tagadtam. Én is ismerek ilyeneket, ezek a kivételek. De a legtöbbje érzéketlen állat, aki mindenre képes. Mi az? Mi történik itt? Hát én csak figyelmeztettem magukat. Helyre hozhatatlan hibát követnek el. Ez a kölök hazug, mindegyik hazug, én ismerem őket. Hallgasson meg, ezek nem emberek. Ezekből kiveszett minden érzés. Mit csinálnak? Tudom magukkal. Hát én kiteszem itt a lelkemet, és maguk... Hallgasson meg. Ez a rothant kölyök és egész fajtája. Hát maguk csak tudják. Ezek ellen védekezni kell. Ezek veszélyes emberek. Ezek... Mi ez? Figyeljenek. Figyeljen rá. Én figyeltem. De most üljön le, és többé ki ne nyissa a száját. Igen. Mikor? Nem értem. Belátom, nehéz függetleníteni magunkat az előítéletektől. Mindenféle előítélet csak bemacskolja az igazságot.